Hello, sziasztok, sajtimádok! Azt tudtátok, hogy nálunk kapható rántott sajtok egyike sem relit? De nem ám, még a dinókat is mi szaggatjuk. Igen, ha jön egy rántott dinó sajt menüre igény, akkor fogjuk és ott helyben kiszaggatjuk őket. Nyugi, azért próbálunk egy kicsit kreatívak lenni, így többfajta dinó formánk van, amivel szaggatjuk őket. De ugyanígy frissen békön tekerünk a békönös sajt köré, és sonkát teszünk a sonkával töltött sajtok közé. Majd semmi varázslat, ugyanúgy, mint otthon bepanírozzuk a sajtokat. Semmi ízfokozó, semmi fajta káros anyag, egyszerű liszt, panír és tojás. Ezután sem történik nagy varázslat, ha ezzel megvagyunk, akkor olajban kisütjük őket. Miután pár percet áztak a jó forró olajba, egyszerűen gyorsan csomagoljuk őket, hogy a lehető legfrissebb állapotba kaphassátok meg. Hiszen akár te magad is személyesen tudsz érte jönni, hogyha rendelsz telefonon. Ja igen, ez a tartárszósz, amit adunk hozzá, ez se bolti, ezt is mi készítjük. És ha eddig nem követtél, akkor irány a Facebook, be lehet követni és lájkolni és megosztani az összes tartalmunkat. Te amúgy már rendeltél tőlünk?